Nem kérek feladatkot. Mutatom a lényeget. Ugye? A tányérnak a szélét is egy kicsit rusztikusan átmenjük. Így. Ez mi a szent szar? Ez Most akkor neked is volna fel kell jönni, mert ott le kell adni a főnöknek. tejbe Nehogy van is. bizonyos. Jó van, hagyjuk, Csabi nem megy elműgöm magam, hagyjuk, jó van. Ennyi volt, készen van a kaja. És akkor kéri? Jönnek kész. Hm? Kész. Ez mi? Hm? Tejbe kiríz. Tejbe kiríz? De rögtön semmit tényleg megcsináltam. Nem bírom már gyűlődést. Hú, ez sűrűsödik. Minél előbb meg kell lenni. Nem csináltam semmire, csak sűrűsödik önmagától. Addig annyi ideig szórakoztunk ott az előtt, hogy ez elkezdett lesűrűsödni. Valami fiú. Mit? Valami fiú. Ugyebár. Szakácsok gyöngye. Nyári Zoltán. Én Benke Laci bácsi mellett tanultam, Kapálni? nem, hát ő volt őt tanítottam én annak idején. Ja, fát vágni, igen. Nem. Igen. Nálam tanultam meg az alapmozdulatokat a szakás szakmához. Én mutattam neki mindent. A fakanalat hogy kell faragni? Ő mutatta. Jó, az alapszakmák. Hát ő mutatta nekem azt, Az alapfogásokat. Hogy kell megfogni egy fakanalat, vagy ahhoz, hogy ki tudjuk faragni belőle a kiskanalat. Nem, én mutattam neki mindent a szakás szakmáról. Én általam lesz távszakács. Ugye milyen szép rusztikus konyha? Igen, valóban ez egy rusztikus konyha. Rusztikus jellegekkel bír. És az mi az a mosli, az a kaja ott? Mi? Az mi ott az a kaja? Ez az én kedvenc specialitásom. Aha. 20 darab kivonattal készült, tejbe gríz, Nyári Zoltán módra. Aha. És az így néz ki, szép, díszes jelleggel tálunk, nagyon szép tányérba. Ez Nézd. fatál? Nézd meg, bibis. Ennyi. Leharaptad? Ennyire igyekeztél kajálni? Bizony, ez ilyen. Nézzük meg, hogyan készül a nyári téli tejbegríz. Téli tejbegríz. Van egy ismerősöm, az szintén tud szakácskodni, nagyon jól főz. Az lángost úgy megsütötte egy hónapos étolajba, ami már állott égett étolaj volt, hogy az ne tovább. Na hát akkor vigyük ki az ételeket, szerviz. Hova? A hidegbe? Az asztalhoz. Ja? És akkor mehetünk. Na kérem, ez a szakács, ez a szakácsok gyöngye. Nekem jó lesz fazék is. Jó. Hadd nézem, elég mennyiség az neked? Többet az idegosztályon is adnak, amikor benn vagyok. Jó van. És ott bent is mindig szakásnak képzelem magam.
És mit szoktál kapni? Ajándékokat. Igen, ilyen fehérkéket? Vagy színeseket? Igen. Ilyen zöldeket is. Igen, zöldséget, kákicsot. Attól szoktam szépen azt hinni, mindig bekomálom magamnak, hogy én szakács vagy. Van egy cigid? Szakácsnak? Hát nem, közben kell cigarettázni. Aha. Hamúzni. És attól jobb lesz az íze? Persze, Na, nikotin tartalma meg lesz az ételnek. igen. Meg a... A vendégek. Hogy? Csajok a vendégek, akik kóstolják az ételt, Igen. és felramú tartalmú dolgokat tettem az ételbe. Milyen robbanó dolgokat? Nem robbanó dolgok. Felrobbanó dolgokat? Nem, hanem amely olyan ízű és illatú aromákat, amitől kicsikét felpumpálja benne az adrenalin. Jézusom, és akkor mortosak lesznek? Nem, Betegek? nem. Vagy már nem lehetnek azok? Mit? Vagy már nem lehetnek betegek? Már nem. Minden oké. Éhje.